Topolya is részt vesz a belgrádi idegenforgalmi kiállításon. Április 8-án lesz állásbőrze Topolyán. Folytatódik a téli esték rendezvénysorozat. Nemzetközi pálinka verseny lesz Bajsán. Köszöntöm Önöket! Részletes híreink következnek. A Prosperitáti Alapítvány pályázatainak első körében fiatal házaspárok, élettársak vásárolhatnak falusi házat a magyarországi támogatásnak köszönhetően. A pályázat célja, hogy a fiatalok falun maradjanak, vagy falura költözzenek, és ott gazdálkodjanak, vállalkozzanak. A megpályázható összeg páronként 1.200.000 dinár. A pároknak vajdasági lakcímmel, magyar és szerb állampolgársággal kell rendelkezniük, és egyiküknek 45 évnél fiatalabbnak kell lennie. A fiataloknak a következő 7 évben a megvásárolt házban kell élniük, és nem adhatják azt el. Az alapítvány jelzálogot fog helyezni az ingatlanra, és a szabályzatuk lehetővé teszi a terepi ellenőrzést a pályázás és az ellenőrzés folyamatában is. A Prosperitáti Alapítvány pályázatának célja, hogy a fiatalok falun maradjanak, vagy falura költözzenek, és ott gazdálkodjanak, vállalkozzanak. A pályázatok iránt folyamatos az érdeklődés. Nagyon sok kis közösségben és nagy közösségben is voltunk, és olyan szempontból, hogy mennyire érdeklődnek az emberek, nincsen különbség. Mindenhol teltházas a tájékoztató rendezvény, mindenhol nagyon sok kérdés van, mindenhol nagy az érdeklődés. Azt gondolom, hogy az egész közösséget, függetlenül, hogy tömben, szórványban éle kisebb vagy nagyobb településen, mindenkit érdekel a lehetőség. Milyen lehetőségek azok, amelyeket kiemelnek? 10 pályázati kiírásunk van, 3 témakörbe osztanám fel őket: mezőgazdasági fejlesztés, vállalkozásfejlesztés és ingatlan, azaz falusi házvásárlási pályázat. Ezek azok a lehetőségek, amik közül lehet válogatni. Mindenki, illetve egy pályázó egy körben, egy pályázati kiírása egy pályázatot adhat be. Ez azért van, hogy minél több ember számára elérhető legyen ez a kitűnő lehetőség, úgyhogy lehet választani, lehet válogatni, lehet tervezni, és hát ennek az időszakát éljük most februárban. Itt pacsérom most, ahogy körülnézünk, látom, hogy a fiatalabbak is igencsak szépen képviseltetik magukat. Gondolom, ez kiugrási lehetőség a fiatalabb vállalkozóknak is. Így van ez általában? Így van. Mindenhol jelen vannak a minden korosztály, de annak ellenére, hogy azt gondolják, hogy elfogyott a fiatal vajdaságból, az internetes felületeinket is többnyire a fiatal generáció látogatja, a szociális hálózatokon is ők követnek bennünket a legtöbben, és ahogy placsoron látjuk, nagyon sok fiatal megjelent. Nyilván mindenkit érdekel a lehetőség, merre lehetne elmozdulni mezőgazdaságfejlesztésben, saját vállalkozásban, vagy hát a fiatal házaspárokat is megcélozzuk a házvásárlás projekttel. Eddig mi volt az, ami iránt legjobban érdeklődtek, ami iránt a legtöbb kérdés elhangzott? Eszközvásárlás, mezőgépvásárlás, kapcsolatok, eszközvásárlás, házvásárlás, és gyakorlatilag minden pályázat, a méhészek, állattenyésztők is nagyon aktívak, minden érdekli az emberek. Mit javasolna azoknak, akik most gondolkodnak, hogy éljenek ezzel a lehetőséggel? Amennyiben eleget tesznek a feltételnek, pályázónak, amennyiben nem szerezzék be megfelelő dokumentumokat, hiszen hamarosan újabb körök indulnak, nem maradjanak le róla. Azt gondolom, hogy a következő, az idejében és a következő 2 évben mindenkinek lesz lehetősége pályázni, és remélem, hogy mindenki tud is élni vele. Folytatjuk híradónkat. A Duna mentén levő infrastruktúra fejlesztése prioritás lesz idén és a jövő év elején, jelentette be a szerb miniszterelnök a 38. belgrádi idegenforgalmi vásár megnyitóján. A turizmusra szánt költségvetési forrásokat nem csökkentik a takarékossági intézkedések bevezetése ellenére sem. A belgrádi turisztikai vásár idei partnere Szlovénia, jövőre pedig Montenegró lesz. A regionális együttműködés fontosságát is kiemelték, hiszen együtt egy közös regionális terméket létrehozva jobb eséllyel léphetünk ki a világpiacra, és csalogathatunk több turistát a térségbe, hangzott el. A Topolyai Községi Idegenforgalmi Szervezet is bemutatja községünk kínálatát a rendezvényen. Tölgyesi Huba, a szervezet megbízott igazgatója elmondta, hogy egy kiadvánnyal népszerűsítik Topolyát, melyben megtalálható az idegenforgalmi vonzatú rendezvények naptára, de a telecskai dombokon készített borokból, a fürdőturizmusról és a szálláshelyekről is tájékoztatnak.
Szerbia a folyamatban levő reformok legnehezebb részéhez érkezett, mondja Nebojša Savić. A Szerbiai Nemzeti Bank Kormányzó Bizottságának elnöke kiemeli, beléptünk a 3 éves átalakítás második évébe, strukturális változások következnek, a közvállalatok további ésszerűsítése. Gazdaságilag tudjuk, mit kell tennünk, most politikai szempontból kell megvizsgálni a reformok kivitelezésének lehetőségét, amihez egyébként megvan a szándék, fogalmaz Nebojša Savić. Szerbiának eredményeket kell felmutatnia, nem a nemzetközi valuta alap miatt, hanem mert ez az ország érdeke. A szakember hozzátette, tisztázni kell a közszféra helyzetét, be kell fejezni a vállalatok racionalizációját. A Nemzeti Foglalkoztatási Szolgálat szervezésében április 8-án tartanak állásbőrzét Topolyán. A rendezvény 8 órakor kezdődik a Művelődési Ház kiállító termében. Már várják az érdekelt munkaadók jelentkezését. A Nemzeti Foglalkoztatási Szolgálat felhívást tett közzé rokkantsággal élő személyek foglalkoztatására közmunkaprogram keretében. A közmunkaprogram legfeljebb 4 hónapig tarthat. A munkavégzés történhet a szociális szférában, illetve a közterületek rendezésén és fenntartásán is dolgozhatnak. A közmunkaprogramra pályázhatnak az önkormányzatok, a közvállalatok, gazdasági társaságok, de vállalkozók, szövetkezetek és egyesületek is. Fennállásának 26. évfordulója alkalmából a Vuk Stefanović Karadzsic Szerbművelődési Központ 2 részből álló népzenei és néptánc estel ünnepel. Az első rész február 21-én vasárnap 19 órától tekinthetik meg az érdeklődők a moziteremben. A program második részére március 5-én 19 órai kezdettel kerül sor a Csáky Lajos Általános Iskola tornatermében. A műsorban vendégként fellépnek a bécsi Steván Mokrányác Művelődési Egyesület tagjai. A belépőjegyek 200 dinárért vásárolhatók meg a Művelődési Házban munkanapokon 10 órától 14 óra 30 percig és 17 órától 22 óráig. Kedden folytatódik a téli esték rendezvénysorozat. Ezúttal Hulló István magiszter szecesszió és természet, növény és állatmotívumok a szecessziós ornamentikában címmel tart előadást. A Topolyai Művelődési Ház és az Arkusz Környezetvédő Egyesület közös szervezésében zajló előadás sorozatának következő állomása 18 órakor kezdődik a Művelődési Ház kiállító termében. A Vajdasági Magyar Művelődési Szövetség pályázatot ír ki a Vajdasági Magyar Amatőr Színjátszók jövő évi találkozójának a megrendezésére. A Bácskában működő színjátszócsoportok művelődési egyesületek jelentkezését várják április 8-áig a VMMS posta címére. Kossuth Lajos tér 4, 24.000 Szabadka. Április 2. és 3. hétvégéjén Magyar Csernyén rendezik meg a Vajdasági Magyar Amatőr Színjátszók 21. találkozóját. A rendezvényre benevezhet bármely a délvidéken magyar nyelven működő amatőr színjátszó csoport. Bővebb információk a Vajdasági Magyar Művelődési Szövetség 069 551 8 222-es telefonszámán, vagy a Vajdasági Magyar Művelődési Intézetben a 062 566 234-es számon kaphatók. Jelentkezési határidő március 10-e. A Bajsai Kadarka Szőlészek, Borászok és Kertészek Egyesülete 15. alkalommal hirdeti meg a Nemzetközi Pálinka versenyt. A jelentkezőknek fél liternyi mintát kell átadni, melyen fel kell tüntetni a fajtát, az előállítás évét, a készítő nevét, címét és telefonszámát, valamint a készítmény alkoholtartalmát. A nevezési díj 200 dinár. A mintákat február 25-én 15 óráig lehet átadni a helyi közösség épületében. Az elbírálásra február 26-án kerül sor, az eredményhirdetésre pedig március 5-én 17 órakor. Az eredményhirdetést vacsora követi, ami 300 dinárba kerül. Bővebb tájékoztatása 024 721 004-es vagy a 024 721 021-es telefonszámon kapható. Magyarország február 21-től ideiglenesen szünetelteti a Magyarország-Horvátország közötti vonatközlekedést.
az országok közötti vasút lezárása 30 napig tart, és 3 vasúti határátkelőt érint. A rendelettel a közbiztonság védelmét akarják biztosítani, mondta Pintér Sándor, Magyarország belügyminisztere. Február 8-a és 16-a között 6 közlekedési szerencsétlenség történt a Szabadkai Rendőrigazgatóság területén. 3 baleset során történt személyi sérülés, 1 személy súlyos, 3 könnyebb sérüléseket szenvedett, a többi esetben csak anyagi kár keletkezett. A tűzoltókat az említett időszakban 14-szer riadóztatták. Február 8-ától 15-éig a Topolyai szülőotthonban egy kislány született. Az év eleje óta ebben az intézményben 24 csecsemő látott napvilágot. Kézilabdaiskola indult fiatal lányok számára. Sörfőző Károly, a klub vezető edzője szerint 10-12 éves korban már el lehet kezdeni az edzéseket. Igyekszünk, pontosabban vértizadunk azért, hogy fönntartsuk valahogy a kézilabdát, hogy milyen sikerrel azt majd meglátjuk, ugyanis Topján sajnos nincs megfelelő terem ennek a sportnak a gyakorlására. Ugyanis a kézlabdát mostanság már betonpályán nem igen játsszák, sajnos a városunkban még nem épült fel a sportcsarnok, de ennek ellenére igyekszünk a fiatal lányokkal dolgozni, hogy akkor, amikor majd meglesznek a megfelelő feltételek, tehát hogy bírunk ismét normálisan versenyszerűen játszani, hogy hát meglegyen a csapat is. Megindult a fiatal lányok részére a kézilabdaiskola, mekkora az érdeklődés? Hát nem túl nagy, ugyanis az iskolákban a kézilabdát nem igen oktatják Topján és a környéken, itt megvannak ugye a kosárlabda, a labdarúgás, és e körül forog a világ itt Topján. Sajnos nem igen hallanak erről a sportról a lányok. 10 pár lány jelentkezett, tavasszal foglalkoztunk velük, amikor a gimnáziumban ugye fel, a csarnoknak a padozatát felszedték, akkor kényszerültünk, és akkor ott lassan lemorzsolódtak, most próbáljuk újra összeszedni a lányokat. Ma Zsuzsanna napja van, ami időjósló nap. Vidékünkön úgy vélték, ha ezen a napon megcsordul az eresz, jó lesz a termés. A mai esős, borús nap után szombaton már sokfelé kisüt a nap, kisebb csapadék csupán eleinte északkeleten lehet. Többfelé élénk, helyenként erős lesz az északnyugati szél. Hajnalban helyenként gyengén fagyhat, napközben pedig 6-tól 10 fok várható. Vasárnap a nap első felében ismét több felé eshet, de nem lesz kiadós mennyiségű a csapadék. 7-14 fok várható. Hétfőn száraz, változóan felhős, napos, tavasziasan enyhe időre van kilátás. A délnyugati szelet erős, olykor viharos lökések kísérhetik. 13-18 fokra számíthatunk. Kedre viradóra esővel, záporokkal, megerősödő északnyugati széllel hideg front érkezik ismét. Kedves nézőink, híradónkat látták. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, és kellemes hétvégét kívánok. Viszontlátásra!